Gyula diák, magyar mi atyánk 1919-ben. Van-e imádság forróbb, könyörgőbb, mint a miénk most? Kínok imája. Nyisd meg, nagyúr, a fellegek kárpitját, s irgalmas szívvel figyelmezz rája. Nincs annyi fűszál libanoni lejdőn, mint ahány könycsepp bús magyar szemekbe. Hallgass meg, kérünk! Jaj, most az egyszer mi atyánk. Ki vagy a mennyekbe? Könyörgünk, nézz ránk, hisz az nem lehet, hogy sírószóval pusztába kiáltsunk. Sok volt a vétkünk, nagy büszkeségünk. Felhőkig járt az álmodásunk. De most bánattól gyötrötten mondjuk, szenteltessék meg a te neved. Végigvertél a borzalommal, és mégis most is széthúzunk, látod? Küldjed szívünkbe a szerelmes békét. Jöjjön le végre a te országod. Ugye nem szórod szét ezt a népet bújdosónak a nagyvilágba, hiszen te hoztad Ázsiából, s verted, de védted a pusztulástól 1000 évig. Mondd csak, hiába! Voltunk a véres védőbástyád, s voltunk villámló ostorod. Tégy velünk, ahogy megérdemeljük. Legyen meg a te akaratod. Küldjed szívünkbe a szerelmes békét, s küld az erőt a rossz karunkba. Küldj halk esőt a földjeinkre, s legyen gondod a barmainkra. Önts enyhülést a lelkek tüzére, s ha tudsz, szeress, ha kell, fenyíts. Csak legyen béke, boldog megértés, miképpen mennyben, úgy a földön is. Nézd, éhezünk, ronnyokba járunk, nincsen koldusabb néped, mi nálunk. Nézzed a gyermek éhező száját, asszonyainknak bús kálváriáját. Ha te nem segítesz, elveszünk. Ó, add meg hát a napi kenyerünk. Nagyúr, vétekkel igaz megrakódtunk. Gőgösek közt bizony elsők voltunk. De most a házunk hamba van fejünkön, s a bűnbánat megtépte köntösünket. Isten, Istenes szerelemmel, bocsásd meg a mi vétkeinket. Minket megvertél, magyar Isten, és megverted az őseinket. De fiainknak minden más nép felejtse el apái vétkét. Sok számolatlan számadásunk, miképpen mi is megbocsátunk a mi ellenünk vétkezőknek. Torkunk rekedt a rimánkodástól, az ős magyar föld merülő gája. Jaj, tedd a szent kezed föléje, oltalmazd meg, vigyázz rája, és ne vigy minket a kísértésbe. A tenyereden, Isten apánk, hordod az embermilliókat. Mi is elférünk békében ottan, csak vesd ki köztünk az árulókat. Nem kell minékünk más hódolása, és nem vágyik a magyar sehová sem. Csak engedj élni, tüzekbe nézni, Tilinkó szónál mesét mesézni, és szabadíts meg a gonosztól.